Jó estét kívánok, szeretnék 2 Yeti pizzát kérni, rendelni. Jó, Donát. 2 Yeti pizzát szeretnék rendelni. Te is. 0630-as 844 7184. 844 7184. Így van. Perényi Márk P-vel. Márk. Bence, Pannonia mennyi ez? 18. És út vagy utca ez? Pannonia 18. De út? Utca. Pannonia utca, mennyi? 18. Pannonia utca 18. Hanyadik emelet? Második emelet. Igen. Meg fogja találni, nem olyan nagy ez van. Második emelet, és itt csak 2 izé van, viszont a kapucsöngő az hanyas, Bence? 29. 29-es kapucsengő. Tessék? Ja, 2 Yeti pizzát szeretnék. Nem, köszönöm, ennyi. Viszont hallás.